Oh, lui mimita, papà, pitara. Voglio del saivo ma sottitera. Ata, papà, pitara. Danu egy nóta. A milyen? Melyiket akarod? Melyiket keresed? Mami, nem tudom nótát. Hallottam, hogy danótad, kis karácsony, nagy karácsony, hallottam. Akkor fogod egy dümmatra. Akkor egy másikat danuljál, egy cigányótát. Akkor Egy árvanótát, na. Fogunk sírni, na. üljön már a pontba. Akkor mondjad a magyar Nem mondom, mint Éva barátom. Barátom? Így a mudír. Akkor mondjad a Maurit. Saivo ma sottitera, fatto Magő. Ne fi! Na mondjad! Tata, babaszkó, tisztelet, mi, mint pasztopok. A Mauri. Most még a Laci amúgy, én vagy a Laci vagy. Hát de ide nézzél. A Laci amúgy, de... Ide nézzél. Da. De hogy? De nézd meg! Na, adok Fifi, nem, én... Hát akkor elég oda. Akarom így. Té, A de ne buzskodjál! Hát mert így mennyi sokat dolgozol? Jaj, te jó van, Na, add ide nekem a készüket, add ide! Na ne! Ne! Most se nem... Na ne! Ne te buzerál!